Hidden Casino 50 ingyenes pörgetések. Szerezz ingyenes pörgetéseket a Hidden Spin Casino oldalon és használd fel ezeket a kedvenc játékgépeiden. Tudd meg, hogy mit hoz a következő pörgetés. A Hidden Spin Casino új játékosaként 2 remek ajánlat is vár rád. Egyrészt már rögtön a regisztrációt követően bezsebelheted a 7500 forint értékű befizetés nélküli bónuszodat. Másrészt pedig a befizetésed után az akár 240,000 forint 200 ingyen pörgetés értékű üdvözlő csomagodnak köszönhetően kezdhetsz játszani a legjobb nyerőgépes játékokon. Aztán pedig minél többet játszol, annál feljebb fogsz lépkedni a ranglétrán, aminek köszönhetően pedig egyre jobb és jobb bónuszokat fogsz kapni hétről hétre. Kellemes kaszinó spirál az, amibe könnyedén belesétálhatsz. Csak regisztrálj és kezdj játszani. Előtte persze alaposan ismerkedj meg a részletekkel is, olvasd tovább, mi minden lényegi információt megosztunk veled. Hidden Spin Casino üdvözlő bónusz. Az új játékosoknak járó üdvözlő csomag értéke nem kevesebb, mint HUF 240,000 200 ingyenes pörgetés. A maximálisan megszerezhető bónusz értéke 3 befizetési bónusz alapján adódhat össze. Ezek közül az első befizetési bónusz 100% akár 90,000 FT értékben, ami mellé további 100 ingyenes pörgetés is társul. Ezt a Pragmatic Play Big Base Splash játékán forgathatod meg. Hidden Spin Casino befizetés nélküli bónusz. A Hidden Spin Casino új játékosai most befizetés nélkül kaphatnak 7500 forint bónuszt. Ehhez mindössze annyi a teendőd, hogy kattints a linkünkre és hozd létre új felhasználói profilodat, a 7500 forint bónusz pedig máris a tiéd lehet. Természetesen a befizetés nélküli Hidden Spin Casino ajánlatra is vonatkoznak azért szabályok. Az aktiválást követően 5 napig lesz elérhető a regisztrációs bónusz. Befizetésre egyáltalán nincs szükség. A bónusszal maximum 5 euró értékű fogadásokat köthetsz. Legfeljebb 25 euró értékű nyereményt szerezhetsz a bónusszal. A forgatási követelmény 5-szörös.